Nagyszerűen! Garth elénekli a hosszú szarvú sajtokkal a villámgördő című dalt. Remek lesz. Aztán Garth Brooks elénekli a Papa szereti a mamát, az Öleját ma este nevű kaktuszkvartettel. Nagyon jól hangzik. Aha, aztán megint lesz a Te ki vagy? Garth. Tényleg, ki vagy? Bill vagyok. Buborékokat engedek a fejemből. Látod? Nagyon szép, de nem vagy rajta a listámon. Lehet, mert csak munkát keresek. Tiet, na gyere, csápatak. Igen. A társalgóban leszek. Rendben. Jól van, Rizsfog. A szerkesztők azt akarják, hogy Garth Brooks elénekelje valamennyi dalát, Igen. és ezt fogják kapni a nézők. Jól van, főnök, nem lesz semmi zűr. Azt remélem is, Rizsfog. Tudod, én legjobban azt a dalt szeretem, amelyikben a nagy szobáról Itt van énekel. Garth Brooks, a mai műsor alapja. Hogy vagy? Isten hozott mi nálunk. Köszönöm, hoztam néhány jó hírt, gondolkoztam. Igazán? Garth Brooks számait előadják minden más showban. Mit szólnátok, ha valami újat csinálnánk? Igazán? És mi lenne az? Mambo! Hát ez igazán újdonság. Elkezdjük a Puppet Show mai műsorát! A vendégünk Garth Brooks! Ma este nevetni kell, félre szomorúság, ülne a tévé elé, vidámság vár után. Mozgóképpen dia, ez egy komédia, minden szép és minden jó, ez a Muppet Show. Ott ül Daisy, ő is Daisy, csak azt nem mondtad, gyújj, itt van minden új, kezdődik a Muppet Show. Igen! A műsorvezető kivételesen, mint mindig, Sápatak. Hé, úgy gondolják, hogy csápat vagyok? Pedig a műsorunk címe a Páratlan Muppet. Egyébként a műsorunkról a világon mindenütt azt mondják. Páratlan, mint én vagyok, gyere, párocskám! Tehát ez a közvélemény. Hölgyeim és uraim, bejelentem, hogy a mai vendégünk Mr. Garth Brooks! Kamerát! De azért nagy nyávogás nem lesz. Mi van? Szápatak! A Hanta banda már is jön. Hanta? Igen, a szerepüket nem tudják, sok lesz a Hanta. Nem értem, miért mondod ezt, Rizsfog? Azért, mert Garth macskanadrágban lesz, és abban nyávogja a Hantát. Bocsánat, ez bizalmas ügy. Mit beszélsz a macskanadrágról? Mert női ruhadarabot visel a nyávogó férfi. Intimásabban még engedhetjük ki a színpadra? Akkor majd köpenyt adunk rá. Kiengedtem. Csápatak, csak nem szír. Semmi baj, erős leszek. Hölgyeim és uraim, következik, ahogy még sosem látták, Mr. Garth Brooks. De csitt! Mi fény dereng az ablakon? Napkelte az, és napja Júlia. Nem értem, mit hantálsz. Énekelnünk kellene a kerék nélküli autóról. Nekem még le se írták a szerepem. Csak nyugalom, minden szöveged ott van a sugótáblán, csak olvasd. Én beszél. Nem látom jól a szövegemet. Most jó. Ó, Rambo, miért vagy te éppen Romeo? Hát ennek semmi értelme. Hello, Röfi néni! Brooks bácsi, mi alva is, ébren is macskanadrágot hordunk. Kik vagytok? És mit akartok? Átjöttünk ide, hogy megnézzük Veronkát. Fiúk, ez nem Veronka, hanem Verona. Bennünk nincs érzés, ha megszúrsz, akkor nem vérzünk. Ha megcsiklandasz, nem nevetünk. Kipróbáljuk. Csiki. Kámfort játszatok, ne szerepet! Ti malacok. Te következel, Röfi. Jó éjszakát! Az eljárás oly szomjoltó. Az elvárás oly szomorúsághoz. Aki eltér, az mondjad. Röfi néni, ez az erkély nem biztonságos. Ha elvesszük a tartóoszlopot, leszakad az egész. Igen. Ne bántsátok!
Shakespeare most forog a sírjában. Emlékezhet rá, húgának udvarolt. Nagyon ronda lány volt. Következik az Állatklinika a préri szélén sorozatunk újabb epizódja. Most nagyon megijedtetek, ugye? Mint mindig. Én Phil Van Nutella vagyok. A házi állatorvosotok. Most kinyitom a titkokat őrző fiókokat. Ezekben a legfurcsább állatmesék vannak, amelyek nem történtek meg. Annyira titkosak, hogy titokban már innen is eltűntek. Bunkó! Hol vannak a titkos iratok? Túl sok a dolgod. Na nézzük csak. Én, Dr. Phil, írok a showba, játszom a showban, irányítom, ez alatt te, Bunkó. Őrzöd a titkos iratokat, és most kíváncsi vagyok, hogy kettőnk közül kinek van több dolga. Persze, hogy rengeteg teher van rajtad, de azért is, mert akkora az agyad, mint egy mogyoró, persze amerikai. Egyébként egy mogyorót elhelyeztem a nadrágodban, hogy legalább jobban érezd magad. Menj, hozd az iratokat! Amíg várunk Bunkóra, elmondom, hogy Bunkó meg én egyszer majd elmegyünk a Jam-Jam erdőbe, a zene hangos lesz, hogy jobban halljam-jam-jam. A titkos iratok! Na végre! Igen, nagyszerű, kitűnő választás! A mai epizód forró percekkel teli mese egy Taylor nevű pulykáról. Képzeljék, a pulyka élvezte a hálaadás napját. Ez a hálaadás napja óriási dolog. Nem is tudom, miért kiabálnak rá annyian kígyót békát otthon nálunk a Baromfi udvarban. Az embert szépen megkapasztják, nézzétek ezt a sok ennivalót, jamgyökér, tökös palacsinta, és annyi mindent tömnek belém, ahol csak tudnak, és izoterápiás fürdőt is kapok. Benne zsája, rozmarinfű, oregánó. Olyan étvágygerjesztő az illatom. Gyerekek, most már kezd meglehetősen melegem lenni. Szegény lassan kapcsoló Taylor. Ennek az iskolarendszernek a terméke nem fogja élvezni az évnek a megmaradó csökevényét, mert ő maga a csökevény. Most a jövő hétig az iratokat elzárjuk. Igen, a ti agyatok nem akkora, mint egy mogyoró. Van az akkora, mint egy dió. Győzelem, győzelem, győzelem! Legalább a pofaszakállam, éppen így szokták csinálni az apácát is. Hogy érzi magát anyuka, Snooki? Jól, Ágnes, de megy az adás! Hello, itt a gyors elmék! A játékvezető vagyok, Snooki Blair, ő a játékosunk, Miss Ágnes Kőfej! Beszélj magadról, kedves Ágnes! Bizony már 87 éves vagyok, és... Ez nagyszerű, Ágnes! Ma a Bubuért, az aranyos kutyáért fogsz játszani, amelyet a holtsütötte tévé parkolójában találtak. A bemondót látva éppen nyűszített. Megéltem szegény kutyát. Szia, Bubu! Ágnes, ha megmondod a helyes választ, Bubu karnevál kutya eledet fog kapni. És emlékezz erre, ha karnevál parkcsóvál, abban biztos vagyok, szeretni fogja. A kedve nagyobb, pedig kisebb. Akkor pedig, ha a választ nem adod meg, Bubut felfalja Karl, a nagy önző nyúl uraság. Bizony így lesz, Ágnes, de adjuk meg a választ a nézőknek. A válasz szőnyeg. Na kész, kezdjük, van 10 másodpercet, sorolom az információkat. A feladvány nagyon nagy, a nappali szobában van, és sohasem mozdul. A testvérem Gubics. Nem, állandóan rálépsz. Az Gubics. Nem, amikor koszos lesz, kiviszed, és kint kiporolod. Minden arra van, hogy Gubics. Nem, túl rossz, Ágnes, a helyes válasz szőnyeg. Viccelsz velem, Snooki? Jó van, Kár, jó étvágyat, majd találkozunk. Viszlát mindenkinek, köszönöm a játékot. Sápatag! Nem is hiszed, milyen nagy újságot mondom? Mi az? Talán a folytatást lézerlemezre vettétek fel? Nem, dehogy. Az imént nyilatkozott Garth, azt mondta, elénekel egy dalt. Ó, Breki, igazán nagy vagy! Jaj. Ha nem volnál gülüszemű pipaszárlábú kis zöld béka, hatalmas csókot nyomnék a nyambat kis fejedre! Ha te nem volnál lila, harcsaképű, mosogatórony fejű szörny, meg is engedném! Ugye milyen csodálatos dolog a barátság? It's not unusual to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone.
ügynökség igazgatója erre tart, úgy látom nem túl elégedett. Ajajaj, mi lesz most? Mi lesz most? Hello, emberek, hogy érzitek magatokat? Mindenki nagyszerű munkát végez, csak így tovább. köszönjük. Hello, sáphatag. Hello, Fred. Szeretnék pár szót váltani veletek. Halljon, mi az? Ha Garth Brooks nem énekel valami country számot, akkor titeket leveszlek a műsorról, és az időt odaadom akár neki. I'm so in love with you. Igen, Garth! Jó volt, Garth! Hé, jó volt! Énekelsz még? Igen! Garth! Brum! Hé! Hová mész? Hová viszed a sortomat? Ez volt az utolsortom! És onnan ki kell szabadítani. Igen, Mr. Gömbösznek van székszorulása, tessék erre. Tipegek. Ki az, Carter? A szerelő, uram. Nagyszerű, örülök, hogy eljött. Halló, kezdjük hozzá, foglaljon helyet. Ja, persze ül, ugye, te maradjon nyugodtan a helyén, nyugodtan. Igen, éppen ülök. Ó, Isten. Miért ilyet meg annyira? Mert robbantanom kell. Felháborító lenne, belehalhatnék, megsérülhetne a ház, elégethetné a sültet a tepsében, hogy képzeljük? És maga mit tenne? Te robbantanám. Úgy is lesz. Micsoda aroma. Tessék, fogja meg ezt. Mi ez a szerkezet? Most még meg kell szerelnem az anyagot, azután majd nyomja meg a karját, jó? A karomat? Nem, azt a fogadjuk. Ja, megnyom. Hát ez eltűnt. És most mi lesz? Egyszerű. Megbelegíted a jenkisültet, Carter, ettől a robbantástól megjött az étvágyam. Ó, javíthatatlan vagy, uram, de megyek. Köszönöm. A szegény megboldogult, csak annyit mondott, nyomja meg a foggantyút. Micsoda? Nyomja meg a foggantyút. Rendben van. A jelek szerint kénytelen vagyok egyedül felmelegíteni a sültet. Visszamegyünk a tartályba, komolyan gondolom. Nyugodjatok meg! Nyugodjatok meg! Műsorban szerepelünk Garth Brooks-szal. Csak azért mondtam, mert fellépnek a sajtók, és nem dühíti fel a sajtót, mert megírják, hogy ti is felléptek nálunk. Nyugalom! Mi az Isten? Megkiabálnak ennyire? Mi történt itt? Sápatag, így nincs rendjén, ezek szétszedik a műtermet, ha nem kerülnek kamera elé. Szórakoztasd őket, én kapcsolatban éppen Garth-szal. Rendben van. Sayonara, Hey, sápatag-san. Garth! Ahogy látom, a kapcsolat! Nagyanyja! Csillapodj, rizsfog! Találj valami elfoglaltságot neki! Rendben van, rendben. Szerencsés templomba járó patkány vagyok. Amíg ezek itt ülnek az űrben, az újabb nemzedéknek egy epizód másik sorozatunkból. Disznó az űrben. Mint kapitány beírom a naplomba. Folytatjuk a galaxis megfigyelését, nem ismerünk semmiféle akadályt. Mit szólsz hozzá, tuskófej? Rendben, kapitány. Eredj! Kapitány! Felfedeztük a 08-as metafora magasságát! Kapitány, felfedeztük a 09-es metaforát. Ezerszer megmondtam, ne zagyváljatok itt nekem a metaforáitokkal! Kapitány! Követ bennünket egy ellenséges űrhajó! Üres fejűek, menjünk gyorsan az űrhajó! Rohanjunk, hagyd lobogjon az agyunk! Gyorsabban! Hoppá, futás! Gyerünk már! Ezzel rengeteg időt vesztegettünk el! Kapitány! Az idegenek felszálltak az űrhajóra! Ne felejtsétek el, hogy ezek más bolygóról jöttek, és már a külsejükkel nagyon megijeszthetnek. Nem biztos, eddig mindig sminkkelve láttuk őket! Nagyon vicces vagy, agy. Ó, micsoda színek! Honnan jöttetek? Én Bill vagyok, és buborékok jönnek a fejemből. Szóval a gonosz űrmanók vezetője, igaz? Nem, odakint a patkány azt mondta, hogy bejöhetünk a műterembe. Mégis te vagy a gonosz űrmanók vezetője. Egy pillanat, bármit mondhatsz nekem, hölgyem, csak ne támadj rám. Kapitány, Tessék. a híd megtelt buborékkal. Igaz? Mindenki azonnal a buborék ellen védő óvókamrába! A szappan fényes filmréteget hagyott a földön. Nagyszerű! Úgy szeretem a jó filmeket nézni!
Kinek van pattogatott kukoricája? A válasz látható a jövő héten. Tartsatok velünk a jövő héten is. Újabb izgalmas kalandok. A jövő héten látható a Disznók az űrben sorozat folytatása. Disznók az űrben. Rizsfok, hát ez hogy gondoltad? Azt mondtad, hogy tegyem be valamibe. Nem sétálgathat a tejúton egy néma alak, aki a fejéből buborékokat ereget, ostobán néz ki! Hé, Bill, te vagy a fő erősségem, a buborékok nagyszerűen néznek ki a televízióban! Köszönöm! Még számolunk, Rizsfok. Próbálok beszélni Garsszal. Na hát, micsoda szégyen, űrkaland egy csomó buborékkal. Ilyen valószínűtlen történetet sosem láthatsz az űrszekerekben. Bocsáss meg, Miss Ruffy, de ebben tévedsz. Azt hiszem, a 12. részben az Enterprise űrhajót megszállta egy gonosz, de szuperintelligens sereg. Buborékok. Nem csoda, hogy oda már nem hívnak. Oké, várjatok. Szóval nem a tojás volt hamarabb? Pedig azt hittem, hogy úgy van. Hello, Garsz! Hello, beszélhetnénk egy percet? Persze, hiszen nincs itt más, csak a csirkék. Aranyosak. Mondd, kérdezhetnék tőled valami egészen személyes jellegű dolgot? Persze, kérdezz csak nyugodtan. Véletlenül előfordult már, hogy szóval akadt már nagy probléma az életedben, érzelmi mélypont? Nem úgy van. Sápatak, azt szeretné tudni, nem golyóztál-e be. Oké, na ezt jól megkaptam. A következő számomban, figyeljetek, leszek én mondjuk. Hegedű, vidéki ház és a csirkék. Ez az öregem, ez kell nézni. Bizony minden mennyiségben. Elkészülök, jó? Ígéretesnek hangzik. Na, gyere, menjünk. If I were a rich man, digga, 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 da. All day long. Mi ez? Azt hittem, azt mondtad, hogy vidéki házról fog énekelni. De azt nem mondta, hol az a vidék. And fill my yard with chicks and turkeys and geese and ducks for the town to see and hear. Squawking just as noisily as they can. And with each loud ooh and a sow and like a trumpet on the ear, as if to say, here lives a wealthy man. Boy, if I were a... Maga mit tenne, ha szegény lenne? Egy tyúkolból nézném ezt a műsort. If I was a wealthy man. Azt hiszem, jól fogod itt érezni magad, Bill. Az új sódnak valami jó címet adunk. Ilyesmélét, hogy Dr. Bill gyógybuborék. Vagy majd később kitaláljuk. Igen, ó, ez a csodálatos nap. Kicsit gyengén indultak a dolgok, de most már Menj, peregnek. ezt nem lehet így hagyni. Persze, mert még megteszi. Nekem ebből elég. Na most megyek, előveszem Garsz barátunkat, és jól megmosom a fejét. Mert a saját fejét nem szokták. Amikor Garth Brooks kinyitja az ajtót, megmondom neki, hogy a nézők az egész országban azért kapcsolják be a tévéjüket, hogy lássák, amit énekel, Igen, és nem lehet, hogy persze. kitoljon velük. Jól hangzik? Igen, Mit igen, szólsz persze, hozzá? persze, Jó van, persze. akkor gyerünk. Hallgass rám, Zsápatak barátom, örülök, hogy itt vagy. Éppen arra gondoltam, hogy a nézők azért kapcsolják be a tévét, hogy lássák, amint énekelek. Úgyhogy nem tolhatok ki velük. Hát, hiszen ez az alak viccel velünk. De hogy hallottam az ajtón keresztül, de figyelj ide, komolyan, amit mondtál, azon én elgondolkoztam, és igazad van. Éppen ideje, hogy Garth Brooks kimenjen oda, és énekeljen egy dalt. Jó, de nem macskanadrágban, nem szoknyában, nem kimonóban. Igen. A saját ruhádban, a Persze, saját úgy hangodon. lesz. Én leszek Garth Brooks, ha Garth Brooks azt mondja, megtesz valamit, akkor az úgy is lesz. Örülök neki, már is megyek, és jó bekonferálok. Gyere, Jó gyere, lesz, gyere. rendben. Jó lesz. Ó, éppen te rád van szükségem. Szeretném, ha részed lenne egy olyan élményben, amilyen csak egyszer juthat neked az életben. Háton végzett szuborbitális, rakéta meghajtású antigravitációs ugrás! Ne tedd, Na hát, a fejedet rájsz, a te fejedre, na gyerünk át! Na, gyere vissza! Ne csináld! Ne csináld! Mi megy most? Hölgyeim és uraim, most a Muppet Show ma esti sztár vendége érkezik! Mr. Garth Brooks! Pedig itt hagynak benneteket! Jó estét kívánok! Ma este én itt Gonzó a nagy Dudor! Én pedig a nagy Garth Orr.
bemutatunk egy életveszélyes produkciót. Kilőnek bennünket, és a sebességünk földön túl lesz. És ez a kiskötél tart majd vissza bennünket, hogy el ne szálljunk a stratoszférába. Igen, meg fog minket fenni, és visszahoz ide minket az édes apa földre le. És innen tovább már nem is eshetünk. Mondd meg, mi állítja meg az esésünket? Hát a talaj, mi más? Meg is halhatunk. Persze, hát éppen ezért hívják halálugrásnak, te. Igen. Jó, de előbb énekelek. A kalapomat kérem. Köszönöm. Mi pedig készüljünk fel, találkánk van a sorssal. 1, 2, 3. Valaki hívja a karbantartókat, javítsátok ki a lyukat a tetőn, és ti pedig hívjátok Garth Brooksot! Nagyszerű! Garth Brooks el fogja énekelni az egyik dalát. Sajnálom, hogy ez most nem működött. Jól van. Nézzük, tudok-e még egy duplát fújni. Ez 5-ös volt. Mehet, Garth! This ain't coming from no prophet, just an ordinary man. Oh, yeah. But when I close my eyes, I see the way this world shall be when we go walk hand in hand. Get it, girls. When the last child cries for a crust of bread, when the last man dies for just words he said, when there's shelter over the poorest taken, then we shall be free. The last thing we notice is the color of skin, and the first thing we look for is a beauty within. When the skies and the ocean are clean again, then we shall be free. We shall be free. We shall be free. Yeah. Stand straight. We shall be free. Yeah. When we're free to love anyone we choose. When this world's big enough for all different views. When we're all free to worship from our own kind of pew. Then we shall be free. Yeah. Oh yeah. We shall be free. We shall be free. Yeah, yeah. Have a little faith and hold out, 'cause we shall be free. Nagy tapsot érdemek, Garth Brooks! Nagyon szépen köszönöm, sápatag volt veletek lenni. Nem bántad meg? Ó, egyáltalán nem bántam meg, nagyon jó volt. Tudónak inkább van megbánni valója. Nem! Nem bántam meg! Na hát, ó, Dudor, ez igen. Csodálatos szerkentyű. Igen, sajnálhatod, hogy nem próbáltad ki, fantasztikus volt! Én gyakran elszalasztom a nagy lehetőségeket. Nincs késő soha! Ó, te jóságos ég! Itt fejtette a visszahúzó zsinót. Bemutatjuk a magyar számot! Magyar hangok. Stol András! Kocsis Marian. Selmeci Roland! Alföldi Róbert. Kajkai Zoltán. Kerekes József! Pusztaszeri Kornél. Kassai Károly! Hereri Iván. Hemel Gábor! Leszkó Rodrigo. Győri Ilona. Varga József! Láng József. Kristóf Tibor! Balba Tamás. Forgács Gábor! Dobrászki Zoltán. Bemisényi László! És Forgács Péter! Magyar szöveg. Árség Lajos. Hangmérnök. Rendai Zoltán! Gyártásvezető Nagy Marian. Szinkronrendező Andris László! A magyar változatot a Szinkronművész csoport készítette az HBC megbízásából az MSZ Szinkron stúdióban. Produkciós vezető Legény Judit. Ez volt a